Grazie.
este azt álmodtam, hogy a mamám behívott a konyhába, és a konyhaasztalra tett egy ilyen nagy 5-10 üveget, és arra kért, hogy... 45. Hogy uborkákból tegyem ki azt a szót, hogy termelési. És arra emlékszem, hogy mindig nagyon megakadtam a 32. A D-betűnél, mert nagyon csúnyának találtam, hogy ugye az D-betű szárai összeérnek. És nagyon elkezdtem kiabálni a mamámmal, hogy el fogok késni a táncórára. 55. És arra nem emlékszem már, hogy ébredt attól. Az álom vége az nem tiszta.
vagyok, hogy én sátomnak rendszer, én nagy könyvő vagyok, hogy én nem tudom, hogy mit, mert mire odaérek, becsapáltam. És akkor fölébredtem. Köszönöm szépen!
ilyen irányokat viseltem. Meg egy anyakendőt. Az egyik van én egy ilyen olyan élen volt, ami az Egyesült Államokban nekedett. Nem esett el, hogy milyen jó a rendőrfel is járni. Akkor ilyen jó tudtok, hogy csak nagyon külön. Szembe jött velem egy, ugyanaz a feladat kezelő, és rajta volt egy ilyen villagolni sisa, villagoljáló páncélra, és most viszont szitta a rendőrséget, úgyhogy lehet villagolni sisat, hogy villagoljáló páncélra, mert csak melegítenek. Egyre hidegebb is lett, olyan borzasztó hideg. És amikor
már nagyon sok volt az arc, és már egyáltalán nem találtam, amit kerestünk. És akkor úgy lett vége, hogy bejött a bátyám, és akkor... És mintha beleestünk volna egy jégtengerbe, és megfagyott volna egy teljesen. Thank you.
Thank you.
Köszönöm.